Gazsó János idén lesz 50 éves, vagyis 15 éve van még a nyugdíjig, most 120 ezer forintot visz haza havonta, 26 éve dolgozik ebben a nyomdában. Tavaly évvégén kezdett félrerakni havi 10 ezer forintot egy előtakarékoskodási számlára. Sajnos itt ugye a válság meg egyéb okok miatt ugye itt a munkamennyisége is visszaesett, ezért igazából a szakmunkás bérminimum az, amit ki tudunk itt termelni, így ebből meg lehet oldani éppen ez, de többet sajnos nyugdíjra így előre ennyi bevételből nem nagyon tudok félretenni. Az államkincstár elnöke szerint, bár évek óta gyarapodik a gazdaság, továbbra sem jellemző az előtakarékoskodás. Mészáros József intézkedést sürgetett a gazdasági tanácsülésén. Azt mondta, választ kell adni arra a kérdésre, hogy a gyereknevelést a nyugdíjrendszeren belül hogyan lehetne elismerni. Semmilyen Zsolt tett is egy javaslatot erre. A Heteknek azt nyilatkozta, a felnőtté és adófizetővé vált gyermekek adójának egy része jusson vissza az őket felnevelő szülőhöz. Az általunk megkérdezett szakértő szerint egyelőre több a kérdés, mint a válasz a KDNP elnök javaslatával kapcsolatban. Rengeteg méltányossági és igazságossági probléma merül föl. Mi lesz azzal, akinek nincs gyereke és nem is lehet, pedig akarna? Mi lesz azokkal a hölgyekkel, akiknek csak egy gyerekük van? A Visegrádi Országok Statisztikai Hivatalai múlt héten közölték, hogy évek óta Magyarországon születik a legkevesebb gyerek arányaiban. Ugyanakkor nálunk halnak meg magasan a legtöbben Szlovákiához, Csehországhoz és a lengyelekhez képest. Orbán Viktor a választás utáni első sajtótájékoztatóján azt mondta, új kormánya demográfiai súlypontú lesz. Ha a súlypontok felől kérdez, akkor azt tudom mondani, hogy a következő kormányzás szándékaim szerint demográfiai súlypontú lesz. Az MSZP szerint népesedési katasztrófa fenyeget, amelyen Semmilyen Zsolt javaslata nem segít. Most kap egy ígérvényt, hogy vállaljon kettőnél több gyereket, mert majd 50 év múlva önnek egy picivel több lesz a nyugdíja, mint amire most számít. Erre nem fognak gyereket szülni. A jegybank tavaly előtti tanulmánya szerint a nyugdíjkorhatár szigorításának és a magánnyugdíj vagyon államosításának köszönhetően mintegy 20 évig biztosítottak az egyensúlyi állapot melletti nyugdíjkifizetések. Kérdeztük a KDNP-t Semmilyen Zsolt javaslatáról, de egyelőre nem akartak beszélni a részletekről.